Budapesten egy szűken értelmezett rend kezd érvényesülni egyre inkább. Kamera az aluljáróban, kamera a buszon, kamera Gábriel seggében, kerítések minden pad körül, kerítések minden padon. Kerületőrség, polgárőrség, játszótérőrség, rendőr a szomszédomban, rendőr a spájzban, rendőr a háztetőn. És ki lenne az a király, aki ennek a műfajnak a legnagyobb spílere? Na náhogy Tarlós István. Még 2010-ben, alig 3 héttel megválasztása után létrehozta a Fővárosi Biztonsági Irodát, ami igen, rövidítésben nem más, mint a magyar FBI. Tarlós a magyar FBI vezetésével Pető Györgyöt bízta meg. Ővele korábban Óbudán dolgozott együtt, ő volt az MSZP-s alpolgármestere. Pető még korábban egyébként 3/2-es ügynökként szolgálta a diktatúra érdekeit, de hát a kétharmad már csak így működik, látványosan szeret vonzódni a volt 3/2-esekhez. Pető és Tarlós 2008 óta dolgozik együtt a fővárosi közgyűlésben, ekkor Tarlós, mint frakcióvezető, egy munkacsoport felállításával bízta meg Petőt, ami a fővárosi cégeket vizsgálta volna. Ez az informátorokból és besugókból álló hálózat buktatta le többek között a Hagyó Miklós nevével fémjelzett korrupciós hálózatot is. Na most ez lett volna az FBI feladata. Tarlós törvényjavaslata szerint a gazdasági társaságoknál tapasztalható korrupció és más, a város kárára való folyamatok megfékezése, nos ez lett volna az FBI feladata. Lett volna. Feltételes a fogalmazásmód, mert hogy 2011 nyarára a fideszes többségű fővárosi közgyűlés megfúrta ezt a jogkört. Úgy látszik, túl sok oligarcha érdekét sértette volna Tarlós elgondolása. Ez volt az első látványos csata a fideszes gazdasági háttéremberek és Tarlós között. Erről egyébként bővebben az első adásunkban szóltunk. Ha lemaradtál volna róla, akkor katt ide. Az FBI tehát vesztett a jogköréből, de a szervezet ezzel nem szűnt meg. Mit csinál a Budapesten az FBI? Alapvetően 2 feladata van. Egyrészt a fővárosi cégeknél ellenőrzi azt, hogy biztonságosan megy a munkavégzés. Van-e poroltó, mindenki elvégezte a munkavédelmi oktatást. Másrészt városgondnoki szolgálatot lát el, és itt válik igazán érdekessé a történet. Miből áll ez a városgondnoki szolgálat? Az FBI honlapja szerint a Fővárosi Biztonsági Iroda által működtetett városgondnoki szolgálat célja a közterületek állapotának városüzemeltetési szempontú folyamatos figyelemmel kísérése és intézkedés kezdeményezése a főváros közszolgáltató cégeinél és kerületi önkormányzatainál. Tehát az a feladatuk, hogy járják a várost, figyelemmel kísérjenek mindent, és hogyha rendellenességet tapasztalnak, akkor ne csináljanak semmit. Fotózzák, jelentsék, aztán álljanak tovább. És szerencsénkre az FBI honlapja egy egész válogatással készült arra vonatkozóan, hogy milyen eseteket kell jelenteniük. Többek között a szemetes edények állapotát, adott esetben ürítését vagy annak hiányát. Ha valahol graffitit látnak, szintén megy a jelentés. Akkor sincs kegyelem, ha arra bukkannak, hogy valaki állatot etetne, sőt azt is jelenteniük kell, ha valahol nagy testű háziállat fordul elő. Bármiféle illegális tábla természetesen vörös posztú az FBI ügynök szemében, és az sem tolerálható, ha valaki esetleg autót merészelne szerelni. Az persze pedig gondolom egyértelmű, hogyha hajléktalan embernek csak a nyomait meglátják, rögtön teljes körű a riadó. Most már csak az egy kérdés maradt, hogy kik azok a szerencsétlenek, akikre ezt a sok szart, nem viccelek, szó szerint gondolom, ráerőltetik. Megint az FBI honlapja ad eligazítást. A városgondnoki feladatot hivatásos tűzoltók szabad idejükben látják el, akik megbízási szerződés keretében havi 50 órában tevékenykednek a feladatkörükben. Szóval ezzel Tarlós István hipermodern, tuti szuper, korrupció ellenes különítményéből a nemzeti együttműködés rendszerében. Spicci hálózat. Egy volt ügynök vezetésével önkéntes tűzoltók járják Budapest utcáit, és jelentenek, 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 jelentenek. Senki nem gondolhatja komolyan, hogy egy kerítés egy közpark körül javít a közbiztonságon. Csupán létrehoz egy olyan kis szigetet, ahol időszakosan a vágyott rend uralkodhat. A kamerák szintén nem működnek, ahogy azt korábban elemeztük, cserébe iszonyatosan drágák, és folyamatosan erősítik azt a rossz érzést, hogy nem bíznak bennünk, hogy megfigyelnek bennünket. Ahogy látjuk, az általános tendencia az, hogy a szociális kérdéseket közbiztonsági problémaként kezelik. És ebbe a sorba illeszkedik a hajléktalanság kriminalizálása, vagy adott esetben az olcsóbb árukat kínáló piacok bezárása. Nagyon sok olyan döntést hoztunk meg
a közvélemény számára is ismert, amit korábban vagy nem akartak, vagy nem mertek, vagy nem tudtak megcsinálni. A Józsefvárosi piac, a hírhet Józsefvárosi piac bezárásától elkezdve a szintén hírhet Telekitéri piac lebontásáig és egy új szép élelmiszerpiac felépítéséig. Így a korábbi 4 Tigris piac helyére most valamilyen sportközpontot terveznek. Miről van tehát szó? Arról, hogy a tehetősebbeknek kikapcsolódási lehetőséget kínálnak, a szegényebb embereknek olcsó bevásárlási lehetőséget kínáló helyet pedig bezárják. Mert az a bűn meleg ágya.